Másológép beszerzésénél sokan csak a gép árát veszik figyelembe, holott az üzemeltetés költségei jóval jelentősebb összeget tesznek ki. Nem ritka, hogy a másoló árának 3-4-szerese a működtetési költség. Ennek a költségnek az alacsonyan tartása és tervezhetősége érdekében javasolja az Europrofil az üzemeltetési szerződés megkötését. A szerződésünk garantálja önnek a magas színvonalú ellátást és a kiemelkedő üzembiztonságot. Kellékanyagrendelés, meghibásodás esetén ügyfélszolgálatunkat több csatornán is elérheti. Lehetősége van CSRC távfelügyelet választására, ekkor a készülék automatikusan hibaüzenetet küld ügyfélszolgálatunknak. Bejelentheti a hibát a www.europrofil.hu weboldalon, a Szerviz főmenü, ügyfélszolgálat, hibabejelentés almenünél. Telefonos bejelentését a 40 200 062-es számon várjuk. Bejelentését követően munkatársaink rögzítik adatait az e-technikus rendszerben. A saját fejlesztésű e-technikus rendszer irányítja szervizeseinket. A szoftver figyelembe veszi, melyik technikus van legközelebb a beavatkozást igénylő berendezéshez, megfelelő-e munkatársunk felkészültsége az adott másoló nyomtató típushoz, mennyi idő telt el a bejelentés óta, illetve mennyi idő van hátra a vállalt kiszállási időből, mennyire súlyos a meghibásodás, rendelkezik-e a technikus a hibajavításhoz szükséges alkatrészekkel. A bejelentést követően rendszerünk azt a technikust indítja a berendezéshez, aki a felmerült problémát a leghamarabb képes biztonsággal megoldani. Kiérkezésüket követően megállapítják az üzemzavar okát, majd hozzáfognak a probléma megoldásához. A technikusaink hordozható személyi számítógéppel rendelkeznek, melyek tartalmazzák a fénymásológépek, nyomtatók, dokumentumkezelő rendszerek szerviz dokumentációit, a munkájukat segítő technikai információkat és az üzemeltetéshez szükséges szerviz és telepítő szoftvereket. Lehetőséget biztosítunk számukra, hogy internetes webáruházunkból azonnal rendelni tudják a hibafeltárás során felmerülő, a raktárunkban rendelkezésre nem álló alkatrészeket, kellékeket. Partneroldalunk segítségével hozzáférhetnek az ügyfeleinknél üzemeltetett irodatechnikai berendezések teljes géptörténet adatbázisához és a javításokhoz ötletekkel szolgáló tudásbázishoz. Célunk, hogy a rendelkezésre állásunkat a lehető legnagyobb mértékben csökkentsük, hatékonyságunkat növeljük, minimalizálva ezáltal ügyfeleink adminisztrációs tevékenységeinek kieséséből adódó kárait.